Üdvözlöm Önöket, Farkas Krisztina vagyok. Horvátország csatlakozása az Európai Unió bővítésének újabb állomása. Hogy állnak most a horvátok a csatlakozási tárgyalásokkal, és miként ítélik meg az Európai Uniós politikusok Zágráb integrációját? Szent Iványi István európai parlamenti képviselő válaszolt a kérdéseinkre. Horvátország csatlakozása megosztja Európát. Szakértők szerint ugyanis nem 100%-osan biztos, hogy 2 vagy esetleg 3 év múlva csatlakozhat a fejlett balkáni ország, hiszen a nyugat-európai tagállamok polgárai nem szeretnének tovább bővíteni, és Horvátország előtt is bizony sok még a teendő. Horvátország egy nagyon ambíciózus tervet tűzött ki maga elé, 2009-ben szeretné lezárni a tárgyalásokat, és 2010-től tag szeretne lenni. Ez technikailag lehetséges, én támogatom is ezt, mint a liberális frakció horvátországi megbízottja, ugyanakkor kétségtelen, hogy nagyon sok teendő van még Horvátországban. Mi most fogadtuk el a Horvátországra vonatkozó első országjelentést. A kedves nézők emlékezhetnek még ezekre az országjelentésekre Magyarország kapcsán, tehát amikor élesbe fordul egy ország felvétel, akkor minden évben készül egy jelentés, amely számba veszi az eredményeket, és persze főként a hiányosságokat, és ezekre bizonyos határidőket, illetve ajánlásokat tesz ezeknek az orvoslására. Horvátország esetében az első alkalommal került sor, bár már 2005. októberében megkezdték a tárgyalásokat. Ezek a tárgyalások megítélésem szerint nem haladnak abban az ütemben, ahogy kellene. Ezt részben Horvátországnak is felrúghatjuk, de legalább olyan részben az Európai Uniónak is. Látható, hogy a 27 tagú Európai Unió tárgyalási kapacitása szűkebb, mint a 15 tagú Európai Unió volt. Lassabban készülnek el az új uniós álláspontok, több szempont jelenik meg egy-egy ilyen tárgyalási menetben, ezért Horvátország idáig gyakorlatilag 2 fejezetet tudott lezárni, további 6-ban folynak a tárgyalások, itt közel áll a lezáráshoz, tehát összesen 35 fejezet van. Szükség van még a közigazgatás reformjára, az intézmények kiépítésére és a korrupció elleni küzdelem megsokszorozására is. A mostani országjelentésünk arra utalt, hogy a legsürgősebb teendőket minél hamarabb végre kell hajtani. Horvátország esetében problematikusnak véltük a közigazgatás szerkezetét és reformjának az alakulását, problematikusnak véltük az intézmények kiépítését, a korrupciós elleni küzdelmet, ez mind nagyon szerény eredményeket hozott idáig, a menekültek visszatérésére vonatkozó erőfeszítéseket is meg kell sokszorozni, és a piacgazdasági átalakulásban is vannak problémák. Tehát látható, hogy azért van jó néhány komoly probléma is. Ugyanakkor el kell ismerni, hogy Horvátország nagyon jól halad a jogharmonizációban, teljessé vált az együttműködése volt jugoszláviai háborús bűnöket kivizsgáló Hágai Nemzetközi Bírósággal. Ez egy nagyon pozitív dolog, ez példamutató a többi ország számára is, balkáni ország számára, különösen Szerbia esetében tartjuk ezt fontosnak, és láthatóan Horvátország az igazságügy reformjába is belekezdett, egy új igazságügyminiszterrel nagyon lendületes lépéseket tett. Amitől tartunk egy picit az az, hogy novemberben lesznek Horvátországban a választások, és úgy tűnik, hogy egy igen hosszú választási kampányperiódus elé nézünk, mert már mintha most is megkezdődött volna a választási kampány. A tapasztalatok azt mutatják, hogy a választási kampány ritkán kedvez a felkészülésnek, ilyenkor a politikai pártok, kormánypártok és ellenzéki pártok is nem elsősorban az európai csatlakozásra, hanem a választások megnyerésére koncentrálnak. Ez önmagában érthető, de Horvátország nagyon értékes hónapokat veszíthet el. Gyakorlatilag novemberig ez fél év, ha a dolgok leállnak vagy lelassulnak, ahogy most kinéznek, akkor az nehezítheti annak a menetrendnek a betartását, amit egyébként mi is szeretnénk, tehát a 2009-es tárgyalások lezárását. Horvátország belépését a politikusok többsége azért támogatja. A liberális frakció az Európai Parlamentnek kifejezetten támogatja ezt. Én tehát abban a könnyű helyzetben vagyok, hogy mint magyar képviselő egyébként is fontosnak tartom Horvátország belépését, hiszen egy szomszédos országról van szó, egy olyan országról, amellyel alapvetően jók a kapcsolataink, sőt, problémamentesek a kapcsolataink, sok a társadalmi kapcsolat is magyarok és horvátok között. Ezt a turizmus nagymértékben erősíti, hiszen a magyar állampolgárok egyik legkedveltebb turisztikai célpontja. Ön is utalt rá, hogy nyáron sokan fognak fölkerekedni Horvátországba, tavaly is azt hiszem a legtöbben Horvátországban nyaraltak, akik külföldet választották. Tehát mindenképpen szeretnénk, hogy ez a folyamat minél hamarabb lezárulna. Amire nagyon kell ügyelni,
semmiképpen ne keveredjen össze Horvátország felvétele Törökország felvételével. Az látszik, hogy Törökországnak egy elhúzódó felvételi folyamata lesz, tehát itt nem lehet egy gyors, rövid, ütemes lezárásra számítani, ezzel szemben Horvátország esetében semmi nem indokolja. Ha reálisan vizsgáljuk Horvátország felkészültségét, gazdasági mutatóit, intézményeinek működését, akkor az az igazság, hogy legalább azon a szinten áll, mint a legutóbb 2 felvett tagország, és ezzel nem mondtam sokat, talán ennél jobban is áll már most is. Tehát igazságtalanság is lenne őket hátrasorolni egy másik ország miatt. Ezért minden alkalommal hangsúlyozzuk, hogy minden országot a saját érdemei alapján kell elismerni és megítélni, és Horvátországnak megvannak a maga érdemei, azzal együtt, és erre fölhívtuk a figyelmet, hogy még nagyon sok teendője van a taggá válásig. Brüsszelben szigorodnak az elvárások, a felvételi kritériumok is egyre erősödnek. Itt többen arról van szó, hogy folyamatosan bővül az Európai Unió közösségi joganyaga, az úgynevezett AKI, a kötelezően alkalmazandó jogszabályok. Magyarország esetében ez 80 000 oldal volt, ez ma 130 000 oldal. Tehát egy szinte áttekinthetetlen méretű joganyag, aminek az átvételét kell bizonyítani. Ugyanakkor Románia és Bulgária esetében azt mondhatom, hogy formálisan a feltételek szigorodtak, de a számonkérésük nem volt nagyon szigorú. Ezt azért mindenki elismeri. Tehát itt nagy mértékben politikai szempontok is szerepet játszottak, amikor kijelentették, hogy a 2 ország felkészült a csatlakozásra. Volt olyan fázis, amikor Olli Rehn a csatlakozási tárgyalások lezárása előtt a bővítésért felelős európai biztos kifejezetten tiltakozott az ellen, hogy például Romániával lezárják a csatlakozási tárgyalásokat, mert más volt a helyzet szakmai megítélése, mint a politikai megítélése. De a politikai megítélés erősebb volt. Azt akartuk, hogy ők minél hamarabb tagok legyenek, és lezártuk. Horvátország esetében sajnos kicsit változott a helyzet, mert valóban a formális követelmények bővültek, és most egy szigorodást érzékelünk. Tehát egy olyan szigorodást, hogy ezt most aztán kérjük nagyon komolyan számon. Tehát ugye ilyen szinten kérték volna számon Románia vagy Bulgária esetében, de tovább megyek akár a 8-ak esetében, tehát a 8 közép-európai ország esetében is, akkor azt hiszem, hogy nehezebben tudott volna bármelyikünk is bejutni. Ezért én nem vagyok ellene annak, hogy a saját magunk által támasztott feltételeket komolyan vegyük. Mert végül is a sikeres tagsági működés megkívánja azt, hogy ezeknek a feltételeknek az adott országok megfeleljenek. Csak nem szabad, hogy igazságtalan legyen, szelektív legyen. Egyik országgal szemben szigorúságot alkalmazunk, másikkal szemben nem. Itt egyfajta egységességnek kellene érvényesülnie, és ami a parlamentet illeti, az ezért az egységességért száll sikra. Egyesek szerint azért is szigoríthat elvárásain Brüsszel, mert így talán 1-2 évvel elodázhatja Horvátország csatlakozását, és maga az Európai Unió is felkészülhet egy újabb tagállam felvételére. Kérdés ezzel kapcsolatban, hogy Szent Iványi István erről hogyan vélekedik. Az Európai Unió jelenleg 2 szempontból nincs felkészülve Horvátország befogadására. Az egyik az egy alkotmányjogi szempont. Jelen pillanatban még a nizzai szerződés van érvényben, és a nizzai szerződés az 27 tagállamra állapította meg a szavazati súlyokat, a biztosok létszámát, az európai parlamenti képviselők létszámát. Tehát a jelenlegi nizzai szerződés alapján egyáltalán senkit nem lehetne fölvenni tovább, mert nincs rendelkezése arra vonatkozóan, hogy hány európai parlamenti képviselő lenne Horvátországnak, hogyan szavazhatna és rendelkezhetne biztosra. Ez az egyik probléma. Ezzel lehet segíteni, hiszen a szerződéseket már módosítottak eddig is. És akkor itt jön a másik probléma, hogy az Európai Unió befogadási készsége, és itt elsősorban a nyugat-európai országok közvéleményére gondolok, az lényegesen romlott. Már a mi esetünkben is érzékelni lehetett némi fenntartást, de azért az még nem volt egy jelentős fenntartás. Románia és Bulgária esetében ez már nagyon felerősödött, de ezt még a politika kezelni tudta. Ezt a fenntartást, bár úgy tudta kezelni, hogy fölvette ezeket az országokat, de a fenntartások nagyon erősen élnek az emberek között. És ezek odáig erősödtek, hogy most már tulajdonképpen további bővítést nem szeretne a nyugat-európai közvélemény. Az a vélemény, hogy ez is elég, ezt emészszük meg, most nincs szükség újabb tagokra. Természetesen a 4,5 milliós Horvátország semmilyen jelentős kihívást nem jelent Nyugat-Európa számára. Nem jelenti azt, hogy elárasztanák a munkaerőpiacát, nem jelenti azt, hogy a bűnözés, vagy pedig a kábítószer, vagy bármilyen más biztonsági probléma felerősödne az Unióban.
Mégis ez úgy működik, hogy most már azt mondják, hogy elég. És nagyon sokan félszemmel ilyenkor mindig a török csatlakozásra kacsingatnak. Egyszerűbb most lezárni, mint Törökország. Egyszerűbb azt mondani, hogy most álljunk meg, mert ugye Horvátország is ott van a sorban, mintha a Törökország esetén tennék ezt. Sokan épp azért aggódnak, hogy sikerül-e Horvátországnak az uniós tagság. Úgy látom, hogy ezért a dolgok még egyelőre mennek, és az Európai Parlament meglehetősen elkötelezett a bővítési folyamat fenntartásában, mert látjuk azt, hogy Európának ez az érdeke. És a Balkán szempontjából is ez az érdeke. Legalább Horvátország felvételével kell demonstrálnunk, hogy ezt a térséget is hosszabb távon egy potenciális tagsági térségnek tekintjük, és egyfajta perspektívát nyújtunk nekik, hogy van miért dolgozniuk, és miért erőfeszítéseket tenniük. Tehát, hogy nem zárult le a kapu, és nem hullik le egy újabb vasfüggöny. Ez egy nagyon fontos dolog politikailag, még akkor is, ha én értem a közvéleménynek a fenntartásait és a szorongásait. És természetesen ezt kezelnie kell a politikának, a médiának és mindenkinek. Ennyi fért a Membrán mai 20 percébe, a szokott időben. Holnap is várjuk Önöket itt az M2-n. Viszontlátásra!